videóban a hím és a nőstény különbség lesz. Itt látható két hím. Úgy tudjuk megállapítani legkönnyebben, hogy nekik a fiúknak ilyen úszonyuk van, 3, és meg kell nézni neten, aki nem érti ebből a videóban, és akkor így lehet látni. Igen, és akkor most behoznék egy nőstényt. Itt jóval látható, ez itt egy látható így a úszonyukban meg lehet különböztetni, és ők szoktak lenni hasasok. Itt lehet látni, nagyon halványul keresek. Igen. Itt jobban lehet látni, hogy itt az úszonyuk különböző, ő a hímguppi, ő a nőstény. És akkor megmutatnám, hogy lehet összehasonlítani a mollit. Nekem is ez a kép megvan. Itt is ugyanúgy lehet látni, csak itt jobban. Aki tud angolul, egy kicsit itt megtartom, hogy el tudjátok olvasni. Ez a lány, ez a fiú. Ha még szeretnétek ilyen halas tartalmat, akkor majd nyugodtan írjatok. Én Martin voltam, sziasztok! Anyád!